hogy nem visz közel hozzájuk innen. Igen. De ez veszélyes, mert ott áramkötés van, és ez nagyon soketten. Hogyha közel mennénk hozzá, akkor felhoznénk, váltanak. A közel mennének Persze. Nem is szabad itt sem átmenni semmi, áram van persze. Igen, fölbenük ki a vízbe. Ez ilyen támasz, fejtámasz. Így fogja lökni valahova. Ez nagyon veszélyes állatkozókkal. Víziló. Nyalogatja, nem? Igen. Igen. Kattog. Ilyet még nem láttam én a Szimbiózisban élnek.